Szép jó reggelt! Na, megérkeztünk haver, és túléltük az első Úristen, éjszakát. üdvözöllek bennetek az új vlogban. Ez az első nap felkelte, nem tudom mennyire adja át a kamera. Most láttuk meg, mert egész éjszaka egyébként fent voltunk, mert hol sitteztünk? A reptérre. A reptér pedig micsoda volt? A reptér az konkrétan ez egy ilyen kis fedeles, ilyen kis, nem tudom, minthogyha valami sikátor lett volna. Tehát konkrétan leszálltunk a repülőről, és egy ilyen, nem tudom, 200 négyzetméteres nagyon kemény volt, de még igazából ennyi a repülő, ez a repülőtér. És ráadásul nem is. De úristen, és eddig én igazából nem is fogtam fel, hogy Hawaiion vagyunk, mert csak ezeket a nyomorult falakat láttam, de most... Ja, mondjuk még ez is csak a reptér, de nézd meg, ott az óceán, meg a pálmafák, meg a napfákat, hát tudod, mi kell hát? Ilyen nevetségesen is rég éreztem magamat. Az volt a problémánk most, hogy a néni, a buszsofőr nem akart minket felengedni a buszra, mert hogy túl nagyok a táskáink. Csak nekünk az összes költözésünk ezen alapszik, hogy busszal megyünk át, és nem Uberrel a helyek között. Szóval most még egyszer megpróbáljuk beimádkozni magunkat a buszba, aztán nagyon-nagyon remélem, hogy... Szóval most itt vagyunk a busz megállóban, vettünk $26 cuccokat, nem csak ezt a kettőt, táskákban is van, igen. Az a tervünk, hogy ilyen nagyon-nagyon low budgetban megveszünk mindent, amit lehet, és jól lakunk belőle. És igen, mert sok mindent el is hoztunk a táborból, fel is tudjuk használni, tudunk magunknak főzni, és így próbáljuk a kaja részét olcsón kihozni, mert azon nagyon el tud szállni. So right now we managed to get on the bus with all our suitcases, but we cannot actually block the aisle, which makes sense. So we just have to hold on to them. And also Hawaii is just so beautiful. Everything is super green. So it always rains a bit, and I want to stop at this cafe because it looks so good. Bár a kocsi kitakarja, de megérkeztünk. Egyébként itt van valami élet is szemben meg körülötte, aminek nagyon örülünk. Ez az első hely, a hostel, amiben maradunk, illetve majd később vissza is jövünk ide. Gondolom ez lesz a parkoló a kocsinak majd. Ó, ez kis adventurous. Okay. This looks so cute. It's a bit hippie though. Most elsétáltunk egy boltba venni sonkát, egy számít, nem tudom mit. És visszafelé itt a parton jöttünk el, ami amúgy önmagában szép lenne, csak tele volt ilyen csövesekkel eddig, ezt akarsz ilyen drogosokkal, na mindegy. Ami itt van ház, ebben fogunk mi aludni. Igazából még nem láttuk a belsejét, szóval még meglátjuk, milyen lesz. De a mögött a rész az nagyon szép szó. Na most megérkeztünk a reptérre másodjára is. Visszajöttünk, túlságosan hiányzott. Igen. Hiányzott ez a hely. Honvágyunk van. Ott egy iskolabusz a reptér közepén. Nem mindegy, bocsánat. Szóval bejelentkeztünk itt a repülőre, és le kellett mérni minket a csomagunkkal együtt. Ez nagyon vicces volt. Nekem ebben a táskámban minden benne van, és ilyen, nem tudom, nagyon vicces volt. De ők ott hagytak mindent, szóval... Én leadtam minden cuccomat, és én elhoztam a nagy kamerámmal. Tök szuki volt a néni, meg ő ismert magyarokat, és akkor elkezdtem mondani, hogy ő neki volt egy magyar barátnő. Mindig amúgy meglepődök, hogy itt valaki ismer magyarokat, mert amúgy itt messze vagyunk innen, de cukik voltak. És most még van 40. Igen, fogunk kapni ilyen pilóta füleseket, vagy mi ennek a neve? Hát fejhallgató. De ilyen profi. Pilóta füles, ilyen, tudod, aminek van ilyen mikrofonja itt oldalt. Olyan, hogy már örökké valóság óta fennlennénk, körülbelül ez most ilyen 30 valahanyadik óránk lehet, így egybefent. Már 30 sokadikat ütjük, és megérkezett ide a kis repülőn, mindjárt szállnunk fel. Itt az a kicsi lesz a miénk, ilyen kicsit lélekvesztős, de elvileg, és most szállt le az előbb, úgyhogy az előző túrát túlélték, úgyhogy lehet, hogy ezt reméljük, hogy mi is túléljük. Az biztos, hogy egy óra lesz, és biztos, hogy körülmegyünk a sziget körül,
illetve az is biztos, hogy tele van még felhővel az egész. Ha megnézitek, akkor elég sok felhő van még, de reméljük, hogy többet. Viszont Jurassic World-ös helyeket fogjuk megnézni, vagy Jurassic Parkos, úgyhogy tök menő, mert még egészen köd van, meg ugye ott vannak még a felhők ott a hegyekben, úgyhogy így nagyon meg lesz a hangulata az egésznek, úgyhogy nagyon menő lesz, reméljük. Meg erről nagyon sok jó pöpesz dolgot fog majd mutatni nekünk a pilóta, úgyhogy biztos izgi lesz. Nagyon hangos lesz, hogy szorosan be vagyunk ide szorítva. Igen. Barbie is itt van. Úgyhogy magán. És amúgy tök tudja a pilóták is, meg a néni is, aki elmondta, hogy I'm not sure if she covered it, but this is an emergency exit in case of an unlikely emergency. Na most leszálltunk, Nagyon jó volt. és nagyon jó volt. Reggel még izgultunk, hogy nem tudunk látni semmit, mert elég felhős volt, még esett az eső, meg minden. És annyira szép volt, teljesen kitisztult az egész. Meg közben voltak zenék is, és annyira jó hangulat. Ilyen tipikus Hawaii zenék voltak. Hú, nézzetek a kocsit. Végig, Benne állsz a kocsit. és végig beszélt a pilóta, és tök jó fej volt ő, és meg így mondta, hogy Egy ilyen itt lát. fiatal helyi ember volt. Nagyon cuki volt, és olyan szép volt. Meg így végig elmondta, hogy ide lehet elmenni, ide érdemes túrázni, jönni, ezt nem tudjuk megközelíteni, ezt hajóval lehet, úgyhogy most ki kell keresni, hogy most mit felülről mikor megvannak, fogunk hogy- csinálni, mert Igen. annyira szép volt, úgyhogy megvannak a helyek, hogy hova Lehet, a végén szeretnénk. még befizetünk egy hajótúrára. Igen, amúgy én esküszöm azon gondolkoztam, mert most a szörfön gondolkozunk, hogy megtanulunk szörfözni, meg a hajótúrán. Úgyhogy meglátjuk, mi lesz ebből, most megtervezzük. Elkezdtünk Meséld vacsorát el a főzni. izét. Meséljem el, képzeljétek el. Itt így... Mert mi angolul beszélünk amúgy egymás között. Igen. Mert nem akarunk még magyarra átváltani. Mindegy, itt ezen a lépcsőn így sétált le 3 cső, és akkor az egyik megszólalt, hogy magyarok vagytok? Mondjuk igen, és csak így mondta, hogy már felismerte így az akcentusunkat, és csak aranyos volt, és most beszélgettünk vele, szerintem egy ilyen 5 percet. Hát nem volt azt szinte 20 is. Volt 10 is akár, de tényleg nagyon aranyos volt. Meg hát mennyi az esélyre, hogy itt a kis szigeten, ebbe a random ebbe találkozunk nagyon. De amúgy tök pöpec konyha van itt. Van a hűtő, meg Meg amúgy az minden. egész ez nagyon vibe, hogyha ide bejössz, akkor nincs meg sok
Ez pont az, amire feliratkoztál. Ez pontosan tudtad, hogy ez lesz. Igen. Ez ami full korrekt. És itt lesz majd a napfelkelt, ahol nem lesz sok felhő. Meg naplemente is? Nem. De. Az nyugat. Itt jött fel reggel a nap. Na és akkor még egy kis túr, hogy itt van mindenkinek a kajája így feliratozva. És akkor van itt egy ilyen kis közösségi tér, és azok a kanapék pedig nagyon kényelmesek. Ott pedig lent is van még pár dolog, ott ki lehet ülni egy teraszra, meg van még különböző szoba mindenhol, szóval ez egyébként tök jó szerintem. Pont annyi, amit itt hoztál tőle. Valaki megkóstoltam, hogy miközben főztük. Mai kajánk. Jó kis vegetáriánus történet. Nem vegetáriánus, beleraktuk a csirkét, mint ez egy csirke. Van benne csirke? Igen, ez egy csirke. Én nem is láttam még egyet sem. De na most leltárazunk. A Jet to Holiday. Igen. Na, itt jön még az édesség. Itt van még Liquid Ivy. Ez még Liquid Nálam annyi Liquid Ivy. Az a lényeg, hogy a táborban mindenki ott hagyta a dolgait, Ez szóval ilyen mi így, jó mondjuk ezt pont ajándékba kapta, de igen, ezek így. Ezek ilyen kis random szeletek, nem De abban nagyon sok kalória van. Na, Ez micsoda? 60 ezek kalória van egy mindenféle ilyen kis szeletek, nem jó. szárított valami. Na jó, van, Ezt szóval még a most kocsi nézzük, hogy mi lesz. kölcsönzőből kaptunk, mert sok pénzt akartunk, nem tudom megkapni. Szerintem Úgy kb. 5 számoljuk millió itt a kaját, forint. mint ami afrikai éhezők, hogy gyerekek, ez holnap utána. Aztán közben itt van mindenkinek a bankszámlája, nem tudom, 4 millió forint. Összesen. Mert hogy összesen igen. De itt a kenyer, ezt holnap meg... Ha ez lesz a holnapi menü, ez lesz az ebédünk, mert igazából, Ez a reggel. mondani, igen, ez a reggeli, ezt meg fogjuk. Ez meg ilyen... Peanut butter. Ez meg oatmeal. Azt megnézzük, Ezt fogjuk mennyire rossz. ebédelni a strandon. Mindenkinek kemény 2 szeretjük. Meg akarunk venni még És valami... kellenek ilyen liquidizék. Igen, meg kiízoljuk itt. És akkor veszünk még valamennyi ilyen fillérekért, veszünk majd Helyszínt, meg sajtot. meg sajtot, és akkor ez lesz a vacsink a tésztával, amit Mert egy amúgy a kukát. tésztát is tudtunk, csak azt már arra. Igen, Azt add ide. ez lesz a holnapi vacsi. Az lesz holnap után a vacsi. De akkor már a jurtában fogunk főzőcskézni, gyerekek. Jurtában van konyha. Mellette van valahol szerintem. A jurtában hűtő Más nem van. Mekiből rendelünk. Más nem megkiberesz. Vagy a akkor jurt az majd- még messzebb van. Majd innen. utána A ide még jurt az úgyis még viszont. messzebb van a civilizációtól, az még ott nem van a faszban. De viszont De a jurtában viszont- lehet, hogy oda fel kéne előtte tankolni. Cuccokkal. Igen, akkor elmegyünk előtte Walmartba. De ott meg nem fogadják el a kártyát. Nem baj, az enyémet elfogadták a végén, elbűvészkedtek. Na, ezt akkor menjünk vele. Szép jó reggelt, ma van második napunk itt Hawaiion, és eljöttünk Polipulba, lehet rosszul mondom ki a hely nevét. A busz út az körülbelül 1,5 órába telt, és így lehet. Ez mi az, hogy hol veszélyes úszni? Nem baj ez. Azt tudni kell az itteni partokról, hogy hatalmas hullámok vannak, ezért körülbelül mindenhol vannak vízimentők, mert nagyon sokszor belehalnak ebbe a kis vízbe itt. Viszont mindig ki van írva, hogy melyik helyeken biztonságos lenni, és most is látjátok, 2 lifeguard is itt van. Egyébként elképesztő ez a hely, mindenhol pálmafák vannak. A szigetnek a belsejében sokkal inkább ilyen esőerdő hangulat volt, és talán még most is látszik, hogy tiszta felhős az egész. Itt viszont teljesen szép az idő. Most itt elfoglaltuk a kis helyünket. Ez a part. Elképesztően gyönyörű. Ott pedig az már egy ilyen hotel. Szóval annyira oda nem lehet menni. Arra jöttünk rá, hogy nem hoztunk semmi árnyékolót magunkat, szóval közben valószínűleg meg fogunk főni. De nem probléma, max majd nem megyünk a víz. Eléggé nagyok a hullámok, viszont ezen a részen még biztonságos bent lenni. És a víz melegebb, mint egyébként a Lake Tahoe-nál volt. Wow.
Most itt ilyen elképesztő méretű hullámok jönnek, és építettünk egy ilyen kis falat. Dupla fal lesz belőle igazából, de nagyon jó játszani a vízben. Ez jónak néz ki. Nem. Szóval most itt láttunk egy teknőst az előbb. De itt van az a levegő fal, azt tette az előbb. Igen. Szóval itt amúgy sok teknő szokott lenni, de most hatalmasak a hullámok. És meg fóka is volt ott a szigeten, ott feküdt. Most is ott van. De ez a teknős is elvileg jó nagy volt. Itt van a teknő. Nem hiszem, hogy látszik így a kamerán, de ott van egy ember, és mellette van egy picivel. Ami még érdekesség, hogy itt most suli van reggel, amikor 7 órakor jöttünk, akkor is a buszon ült tök sok sulis gyerek. Nem tudom, mert meddig van a tanóra, de most konkrétan a sulibusz ment le. Itt azért van pár jó autó. Szóval a sulibusz ment le teljesen a partra, ami tök jó lehet így egy egész nap tanulás után csak leugrani az óceán. Reggel, amikor jöttünk, itt még esett az eső mindenhol. Most viszont már süt a nap, és 40 fok. Tök esőerdős idő volt, vágy volt, és konkrétan az. Igen. Hát esett is, meg erdő is volt, meg a növények is olyan voltak. Légkondi volt, olyan hideg volt itt bent, hogy konkrétan nagyon érzésünk volt, mint hogyha tél lenne, vagy valami. Igen, nagyon kemény volt. A kamerához a mikrofon most nem tudom hol van, meg amúgy nem is akart múltkor kapcsolódni, szóval hogyha így rosszak a háttérhangok, akkor az azért van. Mert most nincs mikrofonom. Viszont mindenképpen meg akartam, jó, most mondjuk pont egy fa van itt. De ott például, ott valószínűleg ott látszódnak a hegyek is. Okay. Szóval készül a vacsora. Ma kicsit más lesz a menü, mint tegnap. Sokkal másabb lesz, mert csinálunk is terküli minden. Ennyit sütünk meg összesen? 5 kap, mindig kap 5-öt. Ne, csináltunk többet, mert süssük meg az egészet. Annyi, ahogy van. Ne, süssük meg az egészet. És egyébként elképesztően gyönyörű a hal. Yeah. Love it. Ez nem mindegy. Igen. Ez a nem mindegy. Itt összesen mennyiből? Ezt mennyiből rittyentették 20 dollárból? Mert az egész volt 60, de az, abban nem csak ez volt. Mondjunk hosszat. 8 dollárért. És nem használtuk fel az egészet, szóval kb. Felét. Vagy Szerintem ezt 15 dollárból rittyentettük össze. Így van. Szóval mai napot is szerintem fejenként, hogyha a rosszat, ezt így. Én nekem adhatsz még, vagy Barbi nem tudom, hogy készülni. Hogyha a rosszat kivesszük belőle, Pici. akkor a mai napot is 5 dollár per kajából, vagy 5 dollárért kihoztuk. Igen, nagyon jó, és azért nem... A tegnapi szarul nézett, de ez azért... Ez nagyon fullos. Ez jobb. Ez éttermi kaja. Igen. Elkészült a vacsora, és ez a kilátásunk hozzá. Nagyon jó. Még egy kis zenét fogunk hallgatni, és tökéletes lesz. De szép jó estét jelenleg. Ugye itt lakunk, biztos sötét van és alig látszik. Viszont a teli hold az annyira fényes, hogy bevilágítja ott az egész óceánt. És elképesztően fényes minden. Ha képet csinálok, akkor úgy tűnik, mintha nappal lenne néha, szóval nagyon durva. Illetve a magyar csaj, aki nagyon-nagyon cuki volt, és itt találkoztunk vele, éppen
láttuk, hogy itt így elment a repülő, ahogyan felszállt, és ez is picit szürreális, hogy ő már hazamegy, és pont ott van a repülőn ült. De most még megpróbálom a képeket szerkeszteni. Ilyenkor este szeretem így kicsit még átnézni, hogy mi történt aznap. És így, hogy vannak a dolgok. Szóval igen, most így csinálom a képeket. Utána holnap pedig költözünk.